A bajas, hát egy kis áldozószor. Abban a kis házban én a nyakkal és apukkal reggeltem. Most értem, el is fáradt, és így szóltunk anyukám. Reggel óta sok várt vágtam, belefájdult már a hátam. Hasogattam kicsit gyarrat, jaj, de nagyon fáradt. Pihenjünk egy nap, nem a világ, gyújts rá, hogy itt a pipát. Éhes vagyok, van ebéd. Még nem főztem, ruhát mostam. Aranytánkor süssel bajban. Sütnék, csak hogy bajban. Látod, mit hiába kirült a lisztes láda. Táncz haján van még talán. Az elmegy tánkor a táncsorán. Kapard össze egy kis tálba, és szerintem menjen kába. Isten szólel meg az asság. Jó, ezért ezt nem panasztom. Nehogy ilyen kicsi maradj! Nézd a kukka harangszóra, kisült a fánk ropogósra. Az illatát nyelem már is, megértni a király is. Vigyázz, apjuk, mert még meleg, tedd ki gyorsan az ablakban, majd a friss szél megfújtatja. Na csak hűljön meg a szélben ült, ahol melyiket tőle hírmondós lesz belőle. Bomlós is lesz, ropogós is, kicsit édes, kicsit sós is. Még a ruhát teregetek a padlásra, gyere meg.